Azzal kezdeném, hogy nagyon nagy érvágás az, hogy Görbicánál kiesett. Én személy szerint nagyon sajnálom, mert már nagyon vártam, hogy együtt tudjunk dolgozni a válogatottban. Nagyon jó kedvel, örömmel jött most is, meg korábban is a selejtező mérkőzésekre, és hát ő is, meg mindannyian szerettünk volna egy nagyon jó eredményt elérni. Az, hogy mennyire fogja ezt befolyásolni, ezt nem tudom megmondani, viszont miután szembesültünk ezzel a hírrel, hogy nem utazhat ki, tehát műteni kell a kezét, onnantól kezdve természetesen a megoldásokban gondolkodtam. És itt ez azért is nehezebb egy picit, mert ővele is próbáltuk volna helyettesíteni vagy pótolni azokat az átlövőket, az Ácsik Szandrát és a Tóth Timit, akik sérülések miatt amúgy is hiányoztak. Tehát ez még megnehezíti a dolgunkat, de nagyon bízom, hogy a lányok átérzik egyrészt a lehetőséget, másrészt a felelősséget, és fel is vállalják, és ha mondhatom, az sokszorozott erővel is, akár Anitáért vagy önmagukért még jobban küzdeni fognak, hogy azért egy jó eredmény fusson ki ezen az EB-n. Egy kemény csoportban vagyunk, hiszen ott vannak a norvégok, akik házigazdák, és az utolsó három EB győztesei, Franciaország, Szlovénia. Mennyire lehetett belőlük felkészülni? Van anyagunk, fölkészültünk. Kezdeném időrendi sorrendben, tehát az első mérkőzést a szlovénok ellen játsszuk, és én óvaintek mindenkit, hogy lebecsülje ezt a szlovén válogatottat. Gondolom így, hogy megtudták, hogy a Görbicanita nem lesz ott, akkor hát fölcsillant a szemük, hogy esetleg esélyük van megverni bennünket. Azért én nagyon bízom abban, hogy a két ország közötti bajnokság erőssége, meg a nemzetközi kupákban való részvétel azért a mi javunkra billenti a mérleg nyelvét, és sikerül megverni a szlovénokat. És onnantól kezdve tényleg a másik két csapat, tehát a VB döntős franciák és az olimpiai bajnok norvégok ellen nem föladva, én azt mondom, hogy ha a szlovén meccset megnyerjük, akkor mindent egy lapra fogunk fölhelyezni a francia mérkőzésen, és akkor meglátjuk, hogy ez mire lesz elég. A csapat gyengeségeiről a szövetségkapitány gondolom nem szívesen beszél, nem szívesen adja ki, viszont az erősségekről azért ejthetünk néhány szót. Ennek a csapatnak mi a legnagyobb erőssége? A kínai világbajnokságon is az mutatkozott, hogy amennyiben csapatként tudunk játszani, együttműködni, akkor az eredményes lehet, és én továbbra is ebben látom ennek a csapatnak az erősséget, mert hogy hát világklasszis játékosaink nincsenek, klasszis játékosaink, jó játékosaink viszont vannak, és hát ezt szeretnénk erősíteni, és még egyszer kiemelném azt, hogy itt a lehetőség a játékosok előtt, hogy igenis bebizonyítsák azt, hogy mennyire jó játékosok, és hogy nemzetközileg is, vagy nemzetközi szinten is jegyzett játékosokká váljanak.